Previously, I World of Tanks. Oh for fuck's sake, mi az a 11 kill, te ember? Mi a fos? Aha, nem szeret olyan sokat, 7600-at, azt a kur... És nem. És rengeteg egyhitelős tank. Itt konkrétan a T-34, sőt, a BD-ről azt mindenkit egyhitelünk, elmondom nektek. Nem kell a Csefinek is spottolni minket, mert akkora vagyok, mint egy konténer. Konténer seggű. Suszáz-Y vagyok, ez a második nevem amúgy. Arcon pattintom őket egy levedékkel, hogy öröm lesz nézni. Nyalóka, nyalóka is. Alul jó kedvesem. Szép álmokat. És egyből láthatjuk is. Mint ránéztünk, nem merem előni rám magamat, vagy megpróbáljuk? Mi volt az? Mi volt az? Örgöm. Úgy. Hashtag ezt figyeld. Szájó, szájosére. Szájó, szájosére. Goodbye, sweetheart. No. Olyan fiatal voltál még. Tol. És valamelyik még belelő előtte, érted? Igen, szórakozákok. Vagy meg kell várnunk a szűkülést. És ha kigyújt az arti, akkor magamhoz nyúlok. Hashtag GB carry esetleg. Kérhetnék egy hashtag GB carry-t a chatre? Nem mondod, hogy az AFK. És ott ne, az összes a T-34-85-én, ne. És nem hiszem el. Nem az övé. Az összes kokain meg az összes kurva az övé. Ezt nem hiszem el. Pedig lehetett volna 10 killem amúgy. 10 killes Suszáz-Y-os mes lehetett volna ez. Ez Isten verje meg, szóval valami. Ő. Vagy rosszul láttam volna? Rosszul láttam. Szájó, szájosi. So sad. It's so bad. It's so bad. Oh, he's so bad! He's so bad! He's so bad! I do not believe it! Meglátjuk a 3 tüzér elő egyet. A 3 tüzér, ez egy lehetne basszus, egy... egy ilyen népmese. A 3 tüzér meséjé. A 3 rákos tüzérmeséi, akik mentek és együtt fappoltak egymásra.